Portfolio Trader, online kereskedési központ, Alpha Trader, City Index, Portfolio online tőzsde. OTP vétel lehet a legszebb karácsonyi ajándék. A Portfolio Trader Akadémia nevében szeretettel üdvözlök mindenkit ebben a videóban, melyben áttekintjük az OTP grafikonját. Elemző csapatunk továbbra is optimista az OTP papírjaival kapcsolatosan, hiszen ha megnézzük a hetes grafikont, a trendvonal fölött tanyázik az árfolyam, tehát inkább a vevők uralják a hosszú távú mozgásokat, mint az eladók. Annak ellenére, hogy tudjuk, hogy mi történt nyár vége felé, beszakadt az árfolyam egy nagyobb eladói nyomásra, ez a technikelemzőt abszolút nem zavarja meg, hiszi, hogy a grafikon pontosan elmondja, mi fog történni, és a hetes trend inkább vételt valószínűsít. A hetes grafikon után bezumolunk a napos grafikonra, és egy remek szintet, egy remek technikai szintet talál az elemző, hiszen itt a rövid távú trendvonalnál talált pihenőt az árfolyam, a 4300 környéke remek vételként működött, hiszen már megtartotta a rövid távú trendvonal, el is pattant a mai nyitás után az árfolyam. De ha konzervatívabb beszállót szeretne keresni a kereskedő, akkor figyelmébe ajánljuk ennek az ég alakzatnak az áttörését. Egy rövid távú csökkenő ég alakzat alakulhat ki, akkor ha a bankpapír át tudja törni a 4400 fölött húzódó csökkenő trendvonalát, technikai szintet. Összességében a papír inkább vételi jeleket mutat, mint eladást, annak ellenére, hogy többször bezúzták, de ez teljesen természetes egy olyan papírnál, ami éppen trendet akar építeni, teljesen természetes, hogy a nagy esés után még egyszer eladták. Összességében a nemzetközi részvénypiac továbbra is optimista hangulatot mutat, a forint stabil, mind az euróforint, mind a dollárforint, semmi okunk nincsen azt feltételezni, hogy ez rövid távon valami gyors változás állna be. Megerősítés lehet a kiváló vételi ötletre, a 4400 szint áttörése, ennek a rövid távú vonal, trendvonalnak az átszakítása. A papír célba veheti első körben a csökkenő trendvonalát, a hosszabb távú csökkenő trendvonalát, ami 4600-4650-es magasságúba repítheti a papírt relatíve rövid távon. Összességében továbbra is optimisták vagyunk a papíron, így a következő fél év távlatában nem kizárt, hogy az 5000-5200-as szintet is tesztelheti, természetesen annak előfeltétele legyen, hogy ezt a trendet áttörje. Ott még nem tartunk, talán a 4400 ezen a héten képbe kerülhet, utána jöhet a következő falat, és a 2014-es esztendő újra optimizmust hoz a hazai parketten. Most búcsúzom a Portfolio Trader Akadémia nevében, találkozunk a mi következő webináriumunkon, vagy a Polgár utcában a délutáni szemináriumunkon, tanfolyamunkon a 8-10 alatt a Polgár utcában. Köszönöm szépen figyelmeteket, sok sikert a piacon! Portfolio Trader. Kereskedjen a legjobbakkal!